Tisztelt polgármester úr, itt vagyunk a kerületi szakrendelőben egy örömteli eseményen. Mi is ez? Talán az elmúlt 10 vagy 15 évnek a szakrendelő felújítás utáni második legnagyobb dolga, ami az egészségügyben történt, ugyanis 10 éves küzdelem után elmúlt egy évben kicsit fölgyorsult ez a küzdelem, végre megkaptuk azt a finanszírozást, amire már nagyon várt a szakrendelő, mert amikor a finanszírozását megállapították, akkor még felújítás alatt volt az épület, ugye kisebb volt a kapacitás, kevesebb pénzt kaptunk, és így a körülbelül egy havi finanszírozása 60-65 millió forint, a kevesebb volt a szakrendelőnek a pénze, amit az államtól kapott, és most ezt korrigáltuk Szatmári Kristóf képviselő úrnak és Csomor Ervin alpolgármester úrnak, nagyon szépen köszönöm, meg Kis Mariannak, a szakrendelő vezetőjének, hogy kiharcolta ezt a kormányzatnál, hogy megkaptuk ezt a finanszírozást, és így a budapesti finanszírozás átlaga fölé emelkedett a 16. kerületi szakrendelő, úgyhogy az a 4 programpont, amit a vállalásainknak a legelején szerepel, abból nagyon közel léptünk egy olyan programponthoz, ami a várakozási idő csökkentésére vonatkozik, hogy senkinek ne kelljen 20 munkanapnál többet várni ahhoz, hogy a szakrendelőbe be tudjon jönni és az orvosi vizsgálatot el tudja látni. Persze, akinek sürgős, az azonnal kap ellátást, tehát ez egy másik kérdés, de még a nem sürgős esetekről beszélek. És valóban itt rengeteg olyan dolog fog majd elindulni vagy fejlődni, ami eddig nem volt. Rövidebb idő alatt ide tudnak jönni majd a betegek, és hamarabb kapnak ellátást. Emellett ugye nem adjuk fel azt, amit eddig is csináltunk, hogy eszközfejlesztést, egy új ultrahangot fogunk még venni, mert ha már van pénz arra, hogy az orvos itt legyen és rendeljen, akkor már eszköz is kell hozzá, illetve hát idén tervezzük a liftnek a felújítását, meg egy új lift építését ide a szakrendelőbe. Úgyhogy eddig is megszokott, már önkormányzattól megszokott fejlesztések nem fognak megszűnni, sőt, majd egy kicsit még fel is gyorsulnak. Ezek szerint voltak üres járatok itt a rendelőben? Nem, hát egyszerűen nem volt, nem tudtunk több beteget fogadni. Ezért kellett hosszabb ideig várni, mert nem volt rá finanszírozás, tehát nem tudta volna kifizetni a szakrendelő az orvost, azt az ellátást. Most, hogy kaptunk pénzt erre az ellátásra, vagy ezeknek az ellátásra, például gasztroenterológiára, így még rövidebb lesz a sor, mert több órát tud egy héten rendelni az orvos, így hamarabb be tudnak jutni hozzá. Tehát az ember megvan hozzá, ért ember az orvos. Mindig ugye az orvosokkal nehéz abból a szempontból, hogy ugye ahogy minden szakmában és Nyugat-Európában még többet keresnek az emberek, orvosoknál többszörösen többet keresnek, úgyhogy minden szakmában van hiány az orvosoknál is, de nagyon nagyra vonalú az önkormányzat, és próbál olyan feltételeket biztosítani itt a szakrendelőbe, hogy a pénzen kívül más motiváló erő is legyen, hogy itt maradjanak, vagy ide jöjjenek hozzánk a 16. kerületben. Hát akkor ez egy nagyon örömteli dolog, és meglátjuk a gyakorlatban is, ilyen jól fog-e működni. Nagyon remélem, nagyon remélem. És mi minden történt még? Volt képviselőtestületi ülés, ez egy viszonylag rövid ülés, ott két fontos döntést hoztunk. Az egyik az, hogy a MLS-nek a műfűves pályaépítési programjának a újabb ütemére jelentkezett az önkormányzat. Egy olyan iskolánk van még, ahol nincs műfűves pálya, és van rá lehetőség, és szeretné is az iskola, ugye ez a Batthyány Ilona általános iskola. Az összes többiben van, vagy már pályáztunk, és idén fog épülni, úgyhogy erre beadtuk a pályázatot, illetve szintén egy sportfejlesztés, a Zicser Kosársulival közösen, leginkább ő a Jókai Általános Iskolának a tornatermét fogja felújítani, ha nyer azon a pályázaton, amit a Kosárlabda Szakszövetség kért. Ehhez mi a önerőt, 30%-nyi összeget szavaztunk meg, és hogyha megvan a pályázati pénz, akkor véhetően a nyári szünetben megújul majd ott a tornaterem. Nyílászárót cserélnek, festenek, bordásfalat cserélnek, a sportpadlót hoznak, tehát egy nagyon nagy 50-valahány millió forintos fejlesztés lesz. Ez egy hatalmas tornaterem egyébként. Egyébként ez kétségtelenül így van. Aztán ami még a héten két másik fontos dolog volt, ugye az egyik, hogy elindult a iskolai konzultáció, ugye a képviselőtestület nem a mostani, hanem egyel ezelőtti ülésén döntött arról, hogy amellett, hogy vállalja azt, hogy a pedagógus béren és a ingyen tankönyvön kívül, ha az állam minden másra lehetőséget ad nekünk, hogy mi finanszírozzuk, akkor mi azt finanszírozzuk. Egyben fölkérték a polgármestert, hogy menjen el, és az iskolákba
informálódjon, hogy mi a tanárok véleménye a mostani helyzetről, mi az, ami jó, mi az, ami nem jó. Tegnap volt a konzultáció, mai nap már az első döntést meg is hoztuk ebbe a kérdésbe. Remélem örülnek a kerületi tanárok. A Jókai iskolában voltunk, és majd a elkövetkező néhány hétben, hónapban megyek minden iskolába. Most még szervezzük, hogy pontosan mikor és melyik iskolába megyünk. Tanév végéig van időm, úgyhogy talán bele fog férni, hogy minden iskolába eljussak, és minden tanár elmondhassa a véleményét, akár az oktatásügyről, akár az önkormányzati működtetésről vagy üzemeltetésről. Aztán ezen kívül volt egy másik fórum, a Mátyás király teret akarja felújítani az önkormányzat, mert nagyon régóta, csak eddig Ómátyásföldnek ez a központi tere nem volt a kerületi önkormányzat tulajdona. A fővárosi önkormányzathoz tartozott az iskola épülettel együtt, hogy a Korvin iskola az még a klikkes rendszer előtt is már a fővárosi önkormányzaté volt, ellentétben a másik gimnáziummal, ugye a Szerbantal, illetve a Táncsicssal szemben, ami a kerületé volt, ez a fővárosi volt, és a előtte levő park is a fővárosi volt. Tavaly évben sikerült megszerezni a parkot, úgyhogy a fejlesztést elindítjuk, és ennek a terv megbeszélése volt ismertetése, és az összegyűlt lakosság ki tudta választani öt alternatív javaslat közül, hogy melyik a legjobb nekik, melyik a legszebb, és hogy szeretnék a teret felújítani. Leginkább itt a zenepavilon, készülő zenepavilonnak a alternatívái közül lehetett választani. Ott volt a legnagyobb vita, hogy most melyik legyen, és akkor demokratikus módon egy nyílt színi szavazásra eldöntöttük, hogy akkor mi legyen, hogy legyen. Úgyhogy ennek megfelelően csinálják majd a térfelújítást, majd ugye még ezt a pavilont engedélyeztetni kell. A tért körülölelő utat is megújítja az önkormányzat, parkolót épít, vízelvezetést megoldja, egyéb ilyen dolgokat csinál. Ez elkezdődik az érettségi befejeztével, eltart a nyár végéig, és utána kezdődik majd a parkfelújítás, reményeink szerint, ha kapunk rá engedélyt. Ez volt még az a másik nagyon fontos, illetve Julianna néninél jártam, aki 90 éves lett, Sashalmon lakik, és világéletében itt lakott a 16. kerületbe, illetve hát még a felmenői is itt laktak, neki is az van beírva még a személyébe, hogy született Rákos Szent Mihályon. Nagyon jó erőben van, bár most azt mondja, hogy kicsit fáj a lába, úgyhogy a kedvenc elfoglaltságát, a kertészkedés nem annyira tudja már művelni, de egyébként remek egészségnek örvend, és nagyon jól érzi magát itt nálunk. Mint mindenki a 16. Na, nagyon remélem, hogy így van. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm szépen.